Robloxok hozzá van tenve másik játéka. Ez hogy lehet? De milyen furcsa. Ott van egy Roblox játék, ott van a What's Happening. És ott van egy másik játék, hogy nem tudom, hogy hívják. Ez nagyon furcsa. Kérlek. És nagyon furcsa ez, hogy most mit játszik ez. Ugye? Látod? Ott van. Ugye? Sziasztok gyerekek! Follow még, hogy ismét like és subscribe. És komment egy vicces arca. Sziasztok!